diavetítést bekapcsolni. Így talán minden látszik, hogyha valakinek eltakarja a vetítést a többiek képe, akkor egy kicsit arra tudja húzni ezt a részét a képernyőnek. És az ő, tehát nem tudom, hallanak engem? Tehát Ötvös Lórándról fogunk beszélgetni a mai alkalommal, arról, hogy ő, mint tudós fizikus, hogyan tudott mindemellett sportember is lenni, illetve hát ígérünk egy személyes tanulságtételt is, ez is majd része lesz ennek a kis bevezetésnek. Úgy terveztük, hogy egy kb. 20-21 néhány perces bevezetőt fogok tartani, és akkor utána akár arról, ami elhangzott, akár bármi, ami ezzel a témával kapcsolatban eszükbe jut, arról beszélgetnénk utána, ha vannak kérdések. Én igyekszem mindenre válaszolni, ha pedig észrevételi hozzászólásuk van, akkor arról is tudunk természetesen beszélgetni. Tehát kezdjük akkor azzal, hogy Ötvös Lórándról van szó. Valakinél szól egy háttérzene, ezt ha ki tudjuk kapcsolni, ezt megköszönöm. A Ötvös Lórándról van szó, aki úgy került most ide elénk erre a mai alkalomra, hogy részben a egyetemünk névadója természetesen, és így is ismerjük őt, de úgy is, hogy a 2019-es esztendő az egy UNESCO által támogatott és Magyarországon megszervezett Ötvös Lóránd emlékév volt, és ennek keretében nagyon sok minden kiderült Ötvös Lórándról. Ennek az emlékévnek a logóját látják most itt a képernyőn. 2019 volt az az év, amikor 100 éves volt Ötvös Lóránd halálának az évfordulója. Ő egyébként a szabadságharc évében 1848-ban született. Egy rendkívül gazdag életpálya, már itt a felírásban is látszák, hogy fizikus, geofizikus, a felsőoktatás megújítója. Hát, hogy mennyire gazdag volt ez az életpálya, erre egyetlen egy ábrát hoztam itt önöknek, nem tudom, mennyire látszik a képernyőkön. A piaristáknál végzett, majd ezt követően jogi tanulmányokat folytatott itthon és fizika tanulmányokat Heidelbergben, és nagyon hamar, 21 néhány éves korában már professzora volt az egyetemnek a fizika területén, és szintén nagyon hamar, még 30 éves kora előtt a már akkor fél évszázada működő Magyar Tudományos Akadémiának lett tagja, először levelező, majd később rendes tagja, és 1800-as évek második felében pedig az akadémia elnöke is volt, közel egy kicsit több mint 15 éven keresztül. 1891-92-ben az akkori Budapesti Tudományi Egyetemnek volt a rektora, később pedig oktatási miniszterként is működött, édesapja nyomdokain, Ötvös József nyomdokain haladva is ezen a téren. Mindezen közben, hogy az ő fő állása és tevékenysége az nyilván egyetemi oktató, és az ehhez kapcsolódó tudományos és oktatási tevékenységet végezte. Ahogy látszik ezen a kis ábrán, a Matematikai Fizikai Társaság megalapítójaként is ismerjük, és még sokkal korábban, tulajdonképpen már az egyetemi évek elejétől kezdve, ő folyamatosan egy rendkívül sportos életmódot folytató fiatal volt. A hegymászás, az a piros csík ezen a dián, ami gyakorlatilag végig húzódik Ötvös 20 éves korától egészen haláláig.
Ezen kívül a 1890-es évek második felében több különböző sportszervezői feladatot is vállalt, erről is majd fogunk egy pár szót beszélni. Tehát Eötvös egy rendkívül gazdag életpályának a tulajdonosa, és ezen belül mi most azt az egy szegmest fogjuk egy picit górcső alá venni, vagy gyorsan áttekinteni, ami az Eötvös a sportember címet viselhetné. Ő, aki egyébként megtehette volna, hogy konfrison, kocsin jár bármikor is, nagyon sokat lovagolt, és rendszeresen járt be dolgozni reggelente úgy, a mai 18. kerületben volt például többek között az egyik háza, hogy lóval érkezett meg az egyetemre, és úgy is ment haza. Azon kívül, hogy folyamatosan élt a hegymászás örömeinek, a lányaival nyaranta rendszeresen kerékpározott, de a sokféle sport mellett, többek között egyébként az ő egyik lánya volt, aki elsőként korcsolyáztatott a budapesti városligeti műjégpályán, addig egyébként hölgyeket oda nem engedtek be, de hát az a miniszter Eötvös lányának nem tudták ezt megtiltani, és akkor onnantól a hölgyek számára is kinyílt ez a lehetőség. Tehát a sok sport közül mégiscsak a túrázás volt a legfontosabb a számára, és ezt a Dolomitokban, ami mondjuk úgy tudjuk elképzelni, hogy az Észak-Olaszország és a Dél-Ausztria határánál elterülő hegysége az Alpoknak, itt nagyon-nagyon sok magas hegyi túrát követett el, vagy hajtott végre. Volt több mint 100 olyan csúcs, amit megmászott, és ezek között volt egy olyan, a Kádén csoportnak a másik legmagasabb csúcsa, amelyet 1902-ben róla neveztek el, Eötvös csúcsként hívják ezt ma is, Szimadi Eötvös, ez egy 2837 méter magas csúcs, ez a mai napon még egyszer elő fog kerülni, fogunk erről még egyszer beszélni. A természetjáró tevékenységé kapcsán már említettem azt, hogy azon kívül, hogy maga rendszeresen járta a hétvégeken a hegyeket, akár itthon, akár külföldön, vagy a távolabbi helyeken is. 1891-ben ő volt, aki létrehozásra segítette a Magyar Turista Egyesületet, ő is volt az első elnöke. Ennek tulajdonképpen, ha úgy tetszik, egy emléke ma, azaz Báró Eötvös Lórándról elnevezett menedékház, ami az egyik első volt Magyarországon, amikor gondoltak arra, hogy azok, akik túráznak, azon időnként szükségük van megpihenni, szükségük van arra, hogy úgy folytassák a túrájukat, hogy előtte egy kicsit le tudtak ülni valahol, vagy akár többnapos túrákat is tudtak szervezni egy ilyen nagyobb menedékházban, mint ez a Dobogókői. Gondolom, hogy önök közül is sokan jártak már itt. Ez a Dobogókőre, amikor beérkezünk egészen a település végére, akkor ott ma is megnézhető és látható ez a menedékház. A sportszervező tevékenységének egy meghatározó és máig ható eleme még az egyetemi sportszervezésében való közreműködése. 1898-ban, néhány évvel azután, hogy rektor volt az egyetemen, a mai ELTE-nek a sportegyesületét, a BEAC-ot segítette létrehozni és életre hívni, és amikor erről beszélt, amikor ennek az alapításnak a percei voltak, akkor nagyon világosan megfogalmazta, hogy azoknak a fiataloknak, akik később diplomásként majd az ország vezetésében és mindenképp meghatározó szereplői lesznek az ország társadalmi-gazdasági életének, szükséges az, hogy rendszeresen mozogjanak, ahogy itt írja, akár kiránduljanak, akár különböző sportjátékokat játszanak, akár pedig a Dunán evezzenek. És természetesen úgy gondolta, hogy ez a fajta tevékenység nem csak önmagában a fizikai aktivitás miatt fontos, hanem egy olyan fajta erkölcsi értéknevelő is, amit tulajdonképpen az egyetemen semmilyen más módon nem tudunk már átadni a fiataloknak, de azokban a helyzetekben, amikor ők
csapatban, vagy akár egyénileg versenyeznek, egymást támogatva valamilyen célért küzdenek, akkor megtanulják ezt a fajta képességet, készséget, tudást, hozzáállást, viselkedést is, amihez a sport egy nagyon egyszerű és jól használható út. A BEAC, amit Ötvös indított útjára, ezt a küldetését igyekezett is, és a mai napig is igyekszik teljesíteni. Már a 1900-as évek elején is mintaadó egyesületként segítette a hallgatók mindennapos sportolását, és emellett olyan kiváló embereket vonzott magához, akik többek között világbajnokok, illetve 6 esetben olimpiai bajnokok is lettek. Ugye Prokop Sándor 1912-ben volt az első, nemrég egy könyvet jelentetett meg róla a BEAC, de hát Csík Ferenc, vagy Németh Angéla nevét valószínűleg önök is hallották már az úszás és az atlétika világából, de hát a vívásban és az öttusában is egészen különleges és kiváló emberek vettek részt a BEAC sportéletében. Közülük ma egyedül Hámori Jenő, aki még él. Hámori Jenő azon kívül, hogy olimpiai bajnok kardvívó volt, ma egy egyetemi professzor az Egyesült Államokban, tehát tulajdonképpen megtestesítette azt az ötvösi eszmét, ami a sport és a tudás, a szellemi tevékenységek összhangját jelenti, és ezt próbálja közvetíteni. Természetesen mai öröksége is megvan Ötvös BEAC-os és sportszervező tevékenységének, többek között a kicsit talán tréfásan, de mégiscsak róla elnevezett futóverseny, ami most éppen a 39. alkalommal zajlott le szeptemberben, tehát a következő már a 40. lesz. Itt néhány képet látnak erről a futóversenyről. A képek alján egyébként, vagy ennek a diának az alján, a bal alsó képen rektorok és kancellárok vesznek részt egy jótékonysági sétán, a középső alsó képen pedig feketében egyetemünk mostani rektorát, Borhi László régész professzort látják, amint éppen a futás után a célba beérkezik, ezzel is demonstrálva azt, hogy bizony a rendszeres mozgás az még egy magas beosztású és felelősségű vezető számára is feltétlenül szükséges, és talán példát mutat nem csak a hallgatóknak, hanem oktatótársainak is. A BEAC-os bemutatás sorát lezárva szerettem volna még bemutatni azt a emléktáblát, amit 2 évvel ezelőtt a BEAC alapításának 120. évfordulója alkalmából lepleztek le az Ötvös Loránd Tudományegyetem egyetemtéri központi épületében, és ezen jól látszik, hogy első elnöke a BEAC-nak Ötvös Loránd volt 1898 és 1902 között, és utána is egészen kiváló emberek, mint például Klupati Jenő, aki a Magyar Atlétikai Szövetségnek volt első embere, vagy Jolanda Artúr, aki szintén nagyon sok területen segítette a magyar sportot, vagy éppen Baj Béla, aki az egyik leghíresebb mesteredzője volt a magyar sportéletnek. De említhetném a középső oszlop alján Solt Pált, aki a legfelsőbb bíróság elnöke volt a rendszerváltást követően, vagy Kis Ádámot, aki a természettudományi kar dékánja és a egyetemi sportszövetség elnöke is volt később. Hát azt ígértük ennek a szemináriumnak a címében, hogy személyes tanúságtételekről is lesz szó, és többször felmerült már, amikor én önöknek tartottam előadást, hogy vajon az előadó az követi azokat az elveket, amikről beszél, tehát vajon hiteles-e az a szöveg, hogy foglalkozzunk a rendszeres mozgásunkkal, és hát erről is hoztam néhány diát. Az én számomra a sportot talán az önök által, az önök fiatal korából is jól ismert képpel indítottam, ahol egy iskolai testnevelő terem látható a
klasszikus bordásfallal és ugrószekrénnyel és dobbantóval. Én ezt követően két sportágban próbáltam ki magam vízilabdában és vívásban. Az a megtiszteltetésért, hogy a vívóedzőm a Diának a közepén látható Kopetka Béla, akinek a nevét valószínűleg kevesen ismerik, de úgy már talán tudják azonosítani, hogy ő volt a szintén a Dián látható olimpiai bajnok százszemese, és olimpiai ezüstérmes Imre Gézának is a nevelőedzője, tehát egészen kiváló emberről beszélünk. Azonban ennek ellenére, hogy én fiatal gyermek és ifjúkoromban sportoltam, beleestem abba a hibába, mint oly sokan a kortársaim közül, hogy egy hosszú sportmentes időszak következett az életembe, mondjuk úgy, hogy 18-19 és 39 éves korom között, mint egy 20 éven át. Tehát a Churchill-i nem sport eszméje valósult sajnos meg, nem mondom, hogy szándékosan, de a tény az, hogy ez így történt, és ezt követően már egészen későn, közel 40 évesen kezdtem el újra a sport felé fordulni, és rendszeresen sportolni. Nekem ez a sportos visszatérés egyébként a triatlon nevű sportágat jelentette, amelyben úszás, futás és kerékpározás szerepel, és ebben találom meg azt a kihívást minden évben, hogy rendszeresen hétről hétre, hetente mondjuk 5-6, akár esetleg még 7 órát is sportoljak, mozogjak. Tehát mondjuk úgy, hogy a napi 3-4-1 óra rendszeres mozgás az megvan, és ez a bizonyos triatlonozás, ez olyannyira előre haladt, hogy még sikerült egyetemi oktató kollégáimat is megfertőzni vele. Itt az alsó képeken látják őket, két rektor helyettes, aztán rektor úr és további vezető kollégák, akikkel közösen vettünk részt 10 évvel ezelőtt a Budapesten rendezett triatlon világbajnokságnak egy ilyen váltó versenyében, amit szerveztek a többek között egyetemi emberek számára is. Hát ez a fajta mozgás, például ez a triatlon, de sok más mozgásra is igaz, ez bizony valóban egy élethosszig tartó tevékenység. Itt olyan képeket látnak a hazai és nemzetközi triatlonos életből, ahol erre nagyon sok példával tudunk szolgálni. A bal felső képen például a nagyon híres Hawaii Ironman versenynek a képei vannak. Itt többek között ezen a versenyen nem csak néhány élsportoló, körülbelül 50-60 élsportoló indul el, hanem majdnem 2000 olyan szabadidős sportoló, mint amilyen akár én is vagyok, és még azt is látják, hogy van olyan apuka, aki a mozgássérült gyermekével teljesíti a távot, tehát nem arról szól ez a versenynek nevezett esemény, hogy egymást legyőzzék az emberek, hanem arról, hogy rendszeresen mozogjanak, és ezzel ösztönözzék önmagukat is. A bal felső képeken a már említett ötvös futóversenynek néhány képét, többek között az én egyik oktatómat, Weidinger Tamás meteorológust látják, aki szintén rendszeres résztvevője ennek a mozgásnak, és maga is folyamatosan sportol. A jobb alsó képen pedig, amit azért hoztam, mert sokszor mondjuk azt mi magunk is, és halljuk sokaktól, hogy milyen akadályai vannak annak, hogy az ember nekilendüljön, és valamilyen fajta rendszeres mozgási tevékenységet végezzen, legyen az séta, legyen az a szobában végzett gyakorlatok. Itt részben látnak olyan parasportolókat, akik rendkívül nehéz élethelyzetük ellenére is vállalták a sportolást, illetve a jobb alsó kis kép, ahol egy fehér ruhában egy feltett kézzel érkezik be egy hölgy a célba. Ő a Hawaii Ironman triatlon versenyen ér célba éppen. Ő egy foglalkozását tekintve az Egyesült Államokban élő apáca, és 84 éves korában teljesítette
legutoljára ezt a távot. Tehát úgy is mondhatnám, hogy nincsenek életkorbeli akadályok se, hogyha minden más feltétel megvan ahhoz, hogy az ember mozoghasson. Végül pedig, hogy a élethosszig tartó mozgás kapcsán és a tanulságtétel kapcsán visszatérjünk ötvöshöz. A tavalyi ötvös évben egy hagyományt indítottunk útjára. Ugye, ahogy elhangzott, ötvös rendszeresen kerékpározott, és ez a szenvedélye olyannyira élő volt, hogy nem csak önmagát, hanem lányaival közösen is gyakran járt biciklizni, és egy alkalommal nem csak a Budapest környékén, hanem kerékpároztak, hanem így kerékpárral mentek el kedvenc hegymászó terepükre a Dolomitokba. Hát ez elég messze van innen, egész pontosan ugye 600 kilométert kell ehhez megtenni. Székesfehérvárról indultak, és a már emlegetett ötvös csúcs alatt elterülő Mizorina-tóhoz és annak környékén lévő falvakba érkeztek meg, onnan mentek aztán tovább túrázni. Mi pedig ezt a túrát a tavalyi évben megcsináltuk. Tekintve, hogy a csapatból én voltam egyedül fizikus, én rám jutott az a szerep, hogy én játszam el ötvöst, mint a túrának a vezetője, és a lányait pedig 5 darab hallgató, 3 lány és 2 fiú hallgató személyesítette meg, akik jöttek velem, és megpróbáltuk ezt a túrát végigcsinálni. Egy nehézsége volt, hogy rendkívül kevés időnk volt ennek most a végrehajtására a tavalyi évben. Ahogy látják, ezek voltak az érintett helységek, ahol végigmentünk. Gyakorlatilag elindultunk délfelé, és aztán a Dráva mentén mentünk el a ötvös által kijelölt célig. Hát ez egy nagyon hosszú út, amit praktikusan mondjuk 2-3 hét alatt lehet megcsinálni. Nekünk erre 3 napunk volt, de tekintve, hogy triatlon klub, ezért úgy gondoltuk, hogy meg kell, hogy ez történjen. És én hoztam búcsúzóul, mármint hogy a bevezetés befejezéseként egy rövid kis videót is arról, hogy hogyan nézett ki ez a túra. Most megpróbálom ezt lejátszani, remélem, hogy sikerülni fog. Kérem, dőljenek hátra és hallgassák, utána pedig tudunk beszélgetni róla. Az expedíció komoly sportteljesítmény, a csapatot Székely Mózes fizikus 11-szeres vasember vezeti. Ez a kerékpártúra nagyban összefoglalja egész Székesfehérvár szellemiségét, hiszen Székesfehérvár a királyok városa, a hagyományainkat tiszteljük, folyamatosan ápoljuk. Egy alkalommal ötvös Loránd a lányaival nem vonatozott végig a Dolomitokig, Toblakig, hanem kerékpározott. 2019 az UNESCO Ötvös Loránd emlékével. 100 évvel ezelőtt halt meg Ötvös Loránd, 1848-ban a Szabadságharc évében született. Ötvös Loránd amellett, hogy a korának leghíresebb tudósa volt, a világon a legismertebb magyar tudós volt akkor, egy közéleti ember is volt, és ami nagyon érdekes, nem csak az ő korában, hanem ma is, hogy egy igazi sportemberként is élt. Folyamatosan lóval járt be dolgozni, kerékpározott, és elsősorban nagy túrázó és hegymászó volt. A hegymászása olyannyira nemzetközileg ismert volt, a környéken, a Dolomitokban 15 csúcsot ő mászott meg először a világon, és egyet el is neveztek róla, a Káden csoportnak a második legmagasabb csúcsát. A túra Székesfehérvárról a hetes úton egészen Letenyéig tartott, és ott pedig nagyon gyorsan elértük a Dráva folyását, és végig a Dráva völgy mentén haladunk, egészen a ötvös csúcs előtti utolsó hegyig, ahol majd fel kell kapaszkodni. Ezen az útvonalon pedig érintettük Horvátországot, Szlovéniát, most pedig Ausztriában vagyunk, Klagenfurt után, már az Alpok lábánál. Látszik, hogy ködös, felhős a táj, 12 fok van, ha felértünk, ott majd 6-7 fok lesz. Úgyhogy haladunk így tovább, az utolsó 75 kilométeren fogunk egy nagyobb emelkedőt magunk előtt látni, 1100 méter szint lesz a végén, de azt hiszem, hogy meg fogja érni, mert egy csodálatos tájban lesz
lehetőségünk gyönyörködni fent a Missourinánál. Amikor kiérünk, találkozunk ott a hegymászókkal, akik másnap mennek föl az ötvös csúcshoz. Tulajdonképpen egy ilyen képzeletbeli váltó ez, egy stafétabotot adunk át nekik. Az indulásunk Székesfehérvárról történt, azért, mert ötvös soránnak nem csak a saját mozgására volt gondja, hanem a lányai is mindketten nagyon sportosak voltak, és együtt mentek el ezen a túrán, a kerékpárral, egészen pontosan Székesfehérvárról a Dolomitokba. Hogy miért Székesfehérvárról, az egy érdekes történet. A korabeli tudósítások szerint a mama nem engedte őket biciklivel elindulni, ezért felültek a vonatra, majd Székesfehérvárnál váratlanul leszálltak, de addigra már a járgányok is odaértek egy kerülő úton, úgyhogy végül is onnantól biciklivel mentek. Nem is mertek levelet írni a mamának a következő hetekben, hanem mindenki mással leveleztek arról, hogy hol is járnak pontosan. A túra, amin vagyunk, Székesfehérvártól a Missourina tóig tart. 1750 méter magasan van ez a tó, de az összes szintemelkedés a kerékpár túrán mintegy 3300 méter, és 610 kilométert kell tekerni. Ez normális esetben egy olyan kéthetes túra lehet egy sportos családnak, vagy egy sportos társaságnak. Nekünk most 3 napunk van erre. Tulajdonképpen egy triatlon klubtól én azt hiszem, hogy ez elvárható, hogy ilyen rövid idő alatt is teljesítse a túrát. Ezt úgy hívtuk, hogy ötvös Loránd kerékpáros expedíció, mert hogy senki nem ment még ezen végig a modern időkben kerékpárral, úgyhogy most felderítjük tulajdonképpen ezt az útvonalat, felderítjük a körülményeket, a szállásokat, a lehetőségeket, és hát szeretnénk ebből egy hagyományt teremteni az 50-100 koordinációs testület javaslatára. Ők voltak azok, akik finanszírozzák ezt a túrát, akik segítenek abban, hogy eljussunk a célunkhoz, és ott megemlékezhessünk ötvös Loránd sportos életmódjáról és egyáltalán az egész munkásságáról. Hát akkor én ezt tudtam végül ebből bemutatni önöknek, és nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és várom a kérdéseiket, észrevételeiket, és hogy tudunk egy kicsit erről beszélgetni, a megosztást közben bezárom, és akkor talán jobban látjuk egymást.